Úgy nagyjából harmadjára készítem el ugyanazt a videót. Nagyjából annyi a különbség, hogy a számnál egyel többet mondok. Nagyjából ennyi. Tehát itt a Samsung Galaxy Z Fold előző plusz 1, azaz Z Fold 5. Sziasztok, én Gábor vagyok, és ez a Hershkofon. A doboz, ha nálam lenne, akkor sem lenne túl izgalmas, telefon plusz kábel, ennyi. A telefon annyiban változott, hogy módosult a színválaszték, valamint a zsanért újra dolgozták, és most már, hogyha összehajtjuk a telefont, a készülék két fele között nincsen hézag. Jó, természetesen ez így nem teljesen igaz. Például az üvegfelületek már Gorilla Glass Victus 2-es üvegből készültek, és amúgy is 10 grammal könnyebb lett a telefon, most már csak 253 grammos. Ami viszont nem változott, az a belső kijelző anyag használata, ami továbbra is műanyag borítású. Szintén változatlan például az IPX8-as vízállóság, valamint az oldalsó új lenyomatolvasó, ami továbbra is gyors és precíz. Szerencsére vannak még különbségek. Például az eddig is gyors Snapdragon 8 Plus Gen 1 processzort váltotta a valamivel még gyorsabb Snapdragon 8 Gen 2-es. A különbség talán látható lenne benchmark pontszámokban, sőt az is elképzelhető, hogy nagyon komoly játékok futtatása közben is, viszont hétköznapi használat során ez egyáltalán nem észlelhető. A tárhely UFS 4.0 típusú, a kapacitása vagy 256 GB, vagy 512 GB, esetleg ha ez se lenne elég, van 1 TB-os változat is. RAM-ból minden esetben 12 GB érhető el. A szoftver már Android 14-es alapokon One UI 6. Ami látványos változás a One UI 5-höz képest, az a gyors beállítás. Máshogy néz ki, de ettől még nem mondanám, hogy jobb. Ezen kívül pedig most már kedvünk szerint méretezhetjük és mozgathatjuk az órát a zárolt képernyőn. Ami viszont nem újdonság, de egy tök jó funkció, az a nyitott állapotban előhívható tálca. A Samsung Galaxy Z Fold 5-ön egyszerre akár 4 alkalmazást is futtathatunk párhuzamosan. Az egyik ezek közül a képernyő egyik felét fogja elfoglalni, másik kettő egy-egy negyedét fogja használni a megjelenítőnek, valamint lesz egy lebegő ablak, amit oda tolunk, ahova csak szeretnénk. Túl sokszor két alkalmazást sem használok egyszerre, viszont hogyha te magadat a multitasking koronázatlan királyának érzed, akkor ez a telefon egyértelműen neked készült. A kamera nem változott sokat, de nem is volt semmi baj vele. A főszenzor 50 megapixeles, a vele készült képek élesek és részletgazdagok. A színek szépek, de nem a valóságot adják vissza. A kamera éjszaka is jól funkcionál. A telefotókamera 10 megapixeles, sötétben kevésbé jó képek készülnek vele, mint a főszenzorral, de nappal erre sem lehet panasz. A széleslátó kamera 12 megapixeles, nappal ez is szép képeket lő, sötétben viszont kevésbé részletgazdagok a képek. A One UI 6-nak köszönhetően van egy olyan új funkció, amivel beállítható, hogy inkább gyorsan készüljenek el a képek, így kicsit rosszabb minőségben, vagy a lehető legjobb minőségben, viszont akkor talán lassabban készülnek el a képek. És nyilván van egy köztes, kiegyensúlyozott opció is. Selfie kamerából 2 van. Az egyik a belső képernyő alá rejtett 4 megapixeles. Ez nem lő jó képeket. Szerintem ez leginkább arra szolgál, hogy nyitott képernyőnél is működjön az arcfelismerés, valamint kedvünkre lőhessünk közepesen rossz selfieket. Ez viszont nem hatalmas probléma, hiszen van egy selfie kamera a kis képernyőben is. Ez nem lő rossz képeket, viszont hogyha a legjobb selfieket szeretnénk lőni, akkor használjuk a hátlapi kamerákat, hiszen nyitott állapotban erre is van lehetőség. Videós képességek terén a két véglet az 1080p 960 fps, valamint a 8K 60 fps. Egyébként a felvételek teljesen jó minőségűek. A felvételek nem szoktak nagyon rázkodni, hiszen mind a főszenzor, mind a telefotókamera optikailag stabilizált. A Z Fold 5 kijelzője pont ugyanazt tudja, mint a Z Fold 4-é. A belső hajlítható Foldable Dynamic AMOLED 2X technológiájú, 120 Hz-es képfrissítésű, a felbontása 1812x2176 pixeles,
Mérete 7,6 incses, a képaránya pedig egészen közel áll egy négyzethez. Mint az eddigi Fold teszteknél is mondtam, ezen a képernyőn nem lehet jól gépelni, valamint hiába nagy a kijelző, videók nézésénél elég nagy a kihasználatlan terület. Még mindig magamat ismétlem, de a kijelző puha anyagához, a hajtásvonal látványához és tapintásához hozzá lehet szokni. A belső kijelző kompatibilis az S Pennel, amit külön lehet megvenni hozzá. Mindkét képernyőre igaz, hogy a megjelenített kép kellően éles és kontrasztos, valamint szépek a színei. A kis kijelzőt érintő mondani valóm sem túl izgalmas, igazából azt tudom elmondani róla, mint tavaly. A képernyő technológiája Dynamic AMOLED 2X, a képfrissítés 120 Hz, a képátló 6,2 inch, a felbontás 904x2316 pixel, és egy nagyon nyújtott képaránya van, ami nem is lenne nagy baj, de ez azzal jár, hogy nagyon keskeny a kijelző, így pedig egészen kicsik a billentyűzeten a billentyűk, és így pedig nehéz hibák nélkül írni a billentyűzeten. Az akkumulátor 4400 mAh kapacitású. A kijelzőidő, amit a telefonból ki lehet hozni, egészen változó, nagyban függ attól, hogy melyik képernyőt használod többet. Nekem úgy, hogy nem nyitottam ki minden egyes használatnál a telefont, 6 órás képernyőidő simán kijött. Ami még fontos, hogy a telefon nagyjából másfél óra alatt feltölthető 25 wattos vezetékes töltéssel. Ez egyébként abszolút nem kiemelkedő, ahogy a 15 wattos vezeték nélküli tölthetőség sem, ami viszont nem rossz, az a visszafelé való tölthetőség, ami maximum 4,5 wattos teljesítménnyel történhet meg. A Samsung Galaxy Z Fold 5 770 000 forintnál kezdődik, ezért a legkisebb tárhely opciót, azaz a 256 GB-osat kapod. Ha viszont szükséged van 512 GB tárhelyre, akkor 820 000 forintot kell kipengetned, ha viszont ez sem lenne elég, akkor ott van az 1 TB-os opció, ami 910 000 forintba kerül. A telefon továbbra is inkább különleges, mint hasznos. Ha nincs eszenciális hajtogatásmániád, akkor egy S-szériás telefonnal jobban jársz. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót. Ha tetszett, lájkold és iratkozz fel. Én Gábor vagyok, és ez a Herskofon. Sziasztok!